Na halihó lányok és srácok, én itt Balázs vagyok, és ebben a videóban meg fogom nektek mutatni, hogy tudjátok letölteni a Cheat Engine-t. Bementek, megnyittok egy Google-t, vagy egy böngészőt, beírjátok azt, hogy Cheat Engine Download. Legfelsőre vagy egyel alatta rámentek, a legfelsőre Download Cheat Engine 7.5-ösre rányomtok. File megnyitása. Vártok egy picit. Engine Game Installer. Igen. Nem sikerült valamiért. Akkor újra próbáljuk. Hogy igen. Letöltés. File megnyitása. Szerintem file megnyitás. Igen. Engine Game Installer. És itt sajnos nincsen magyar, úgyhogy angol. Oké. Welcome to Cheat Engine Installer. Rányomtuk, hogy install. Ezt itt alávoljátok, hogyha van nektek is ilyen, bár szerintem nincs. És le is lett töltve. Thank you for installing Cheat Engine. Click finish to the installer. Finish. És most vártok egy picit. Ez itt mi? Do you want to try out the tutorial? Nem, mert én már tudom. Ezt nem. És készen is van. És akkor olyat tudtok még, hogy ugyebár erre rányomtok, és itt ki tudtok választani dolgokat. És hogyha rányomtok az X-re, hogyha valami be van kapcsolva, és hogyha már valamit csináltatok, akkor ezt le is tudjátok menteni. Köszönöm szépen a figyelmet, srácok, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel rám, és nyomjatok egy lájkot. Sziasztok!